Vagy éppen a forradalmára. Nem, még nem kezdődött. Nem, még nem kezdődött. Persze. Valamit éneklünk, valamit... Egyszer csak arra ébredtünk, hogy benne szereplünk egy kormányrendeletben. És úgy gondoljuk, hogy ez nem így működik. Ezek a dolgok egy jogállamban nem így működnek. És szombat óta azon dolgozunk, hogy a demokrácia, az észszerűség, a szakszerűség mentén egybe kovácsoljuk az országot. Az én családom a legfontosabb, utána a falum a legfontosabb, utána a megyém a legfontosabb, és az országom a legfontosabb. Ha az ember egy gazdasági helyzetben, ha úgy alakul, hogy kell választania, hogy a gyerekének ad kenyeret, vagy pedig egy idegen gyereknek, akkor az ember természetéből adódóan a gyerekét fogja választani. Hál' Istennek, Martonfán, ebben az ezer éves magyar faluban annyira lelkes, otthonukat, hazájukat szerető emberek élnek, akik azonnal közösségként összefogva elkezdtek egy tiltakozást. És óriási tisztelettel tartozunk Martonfa polgármesterének, aki összefogja ezt, egy nagyon, nagyon intelligens, nagyon tisztességes mederben tartva a tüntetést, óriási tömeget tudott megmozgatni Martonfán. Én nekem azért nehéz a szívem most, mert valamiért Pécset ez még nem sikerült. Reménykedem, hogy sikerülni fog, mert régebben is sikerült. Mi, Magyarország polgárai készen állunk arra, hogy az országunk rendjét a nemzet együttműködésére alapítsuk. Ezek alapján feltenném a kérdést. A menekültábor ügyében hol volt a nemzeti együttműködés? Hol volt az a nemzeti együttműködés? Kivel egyeztetett a kormány ez ügyben? Most, ahogy hallom, senkivel sem sikerült. Ez egy újabb példája annak a politikának, ahol nem azt kell figyelnünk, mit mondanak, hanem amit tesznek. Mert mondanak valamit arról, mi történik Vámosszabadiban, vagy Debrecenben. Erről a hivatalos médiában nem kapnak felvilágosítást. Pedig naponta történnek erőszakos cselekmények, zaklatások. Az is tény, hogy egy komplett pályaudvar kellett feltétlenülteni a migránsok szennye és mocska miatt. Bár ma hallják majd az ellenvéleményeket, de higgyék el nekem, hoznak magukkal betegséget, és hoznak magukkal bűnözést. Csémi Gabriella, Martonfa alpolgármestere. A martonfai menekültábor hírére elsőként írt egy nyílt levelet. Kapott-e már rá választ? Nem. Most pénteken Pécset szerveztek egy nagy gyűlést a martonfai menekültábor elleni tiltakozók a támogatást kérve. Mennyire elégedett sikerült-e felébreszteni Pécset? Én csak remélem, hogy sikerül. Ha önök is beszámolnak és sokan beszámolnak a megmozdulásunkról, akkor remélem, hogy egyre inkább felébred, nem csak Pécs, hanem távolabbi területek és helyek is. Csütörtökön egy forgalomlassító megmozdulás volt, annak milyen tapasztalatai, milyen visszhangjai voltak? A forgalomlassító megmozdulás az a várakozásokon felüli volt, legalábbis az én várakozásomon felüli volt. Hát ez volt az életem első forgalomlassítója, ezért én nem tudtam megjósolni, hogy mi fog történni. Meghatottam, hogy végig a bekötő útig azt a majdnem 2 kilométeres szakaszt ellepték, és az emberek lelkesek voltak, és hisznek ebben az ügyben, és ezért én nagyon hálás vagyok. Az államtitkár látogatásán túl kaptak-e bármiféle tájékoztatást, hogy mi fog történni Martonfán? Most arra gondolok, amit hétfő este kaptunk a készenlétisek vezetőjétől, egyedül azt. Tehát szóbeli tájékoztatást azt kaptuk, illetve az államtitkár úr tájékoztatását, eddig más nem.